Madonna az ellentmondásos énekes és botrányhősnő, akinek több klipjét is be kellett tiltani. A ma esti 21. századból azt is megtudhatják, honnan indult a pop királynő, kikre volt itthon hatással, és mi történt vele, amikor Magyarországon járt az Evita című film forgatásakor. Ebben a gimnáziumban töltötte Madonna középiskolás éveit, nem messze Detroittól. Tanárai azt mondják, kitűnő tanuló volt, és mindig arról beszélt, hogy egyszer világhírű lesz. Innen a Michigan Egyetem táncművészeti szakára ment, de 2 év után otthagyta a tanulást. $35 a zsebében utazott New Yorkba, majd elkészítette első klipjét, amelyben öccse is szerepelt. Ha valaki megnézi a klipet, láthatja, hogy mennyire untam a Los Angeles-i forgatást. Akkor 23 éves voltam. Most, ha visszaemlékszem rá, akkor már csak nevetek, ahogy a hajam állt, meg az a ruha. Stílusát itthon is követték, csak kicsit visszafogottabban. Legismertebb másolója Zoltán Erika volt. Neki volt egy Madonna című dala is. Semmi másról nem akart ez a dal szólni, és hogyha bárki végighallgatja az egyébként nagyon egyszerű szöveget, akkor az a végkifejlet, az egyszerű kis egymondatos megfejtés, hogy én nagyon-nagyon szeretem, amit ő csinál. Én ugyanezt szeretném, sőt, már abban a jó dologban van részem, hogy én is énekelhetek. Madonna legutóbb 1996-ban jött Magyarországra, az Evita című film nagy részét ugyanis itt forgatták. Hogy mi történt Madonnával Budapesten és melyek voltak karrierjének legbotrányosabb videóklipjei, ezekről is szó lesz ma este a 21. században.